Sziasztok! Órák kérdése is kezdődik a 2024-es labdarúgó Európa-bajnokság, és ennek apropójából készítettem egy esélylatolgatós videót. Végigvesszük a csoportokat, kik az esélyesek a továbbjutásra, és aztán a végső négyest is megpróbáljuk megtippelni, néhány percben, röviden. Kezdjük az A csoporttal, ahol Magyarország is helyet foglal. Itt található a házigazda német válogatott, illetve Svájc és Skócia. Elsőre nagyon kiegyenlített csoportnak tűnik, ahol a német válogatott kicsit kiemelkedik a többi csapat közül, így én őket várnám az első helyre. Szoros küzdelmeket várok a másik három csapattól. Sorrendet nem is tudnék megjósolni, de magunkat, magyarokat a továbbjutó helyre várom, akár a második, vagy az egyik legjobb harmadik továbbjutó helyre. Ebből a csoportból esetleg még Svájcot tudnám elképzelni, mint továbbjutót. Nézzük a B csoportot, amit sokan a halálcsoportnak is hívnak. Itt található a spanyol, a horvát, az olasz és az albán válogatott. Ha csak a pillanatnyi formát nézzük, én a spanyol válogatottat várom az első helyre, mögöttük a horvát és az olasz válogatott fog küzdeni a második helyért. Itt egy fokkal a horvátokat látom jobbnak, de akár itt is mind a három csapat tovább juthat. Következik a C csoport, ahol a szlovén, dán, angol és szerb csapat található. Itt akár egy kisebb meglepetést is várhatunk azzal, hogy Dánia a csoportja élén is végezhet. Ugyanis Gareth Southgate, az angol válogatott szövetségi kapitánya véleményem szerint egy erősebb keretet is összeállíthatott volna. Több nagy nevet is otthon hagyott, például Grealist vagy Rashfordot. Ennek ellenére természetesen én is őket továbbjutó helyre várom. A harmadik pozícióba a szerb csapatot gondolnám, de az ő harmadik helyük nem biztos, hogy továbbjutást érhet. Lássuk a D csoportot franciákkal, hollandokkal, lengyelekkel és az osztrák válogatottal. Nem mondok hatalmasat azzal, ha azt állítom, hogy az első helyét a francia és a holland csapat fog megküzdeni, és én a franciákat várom az első helyre. A másik két válogatottnak nem igazán lesz beleszólása ebben a csoportban, és lehet tovább se fognak jutni. Jöhet az E csoport, ahol a román, belga, ukrán és szlovák válogatottat találjuk. Az előző csoporthoz hasonlóan itt is két esélyest látok a továbbjutáshoz. Ráadásul egy kisebb meglepetéssel, de az ukránokat mondanám, hogy a csoport első helyén végeznek. Nagyon jó szezont futottak a játékosaik, szerte Európában jó csapatokban játszanak. Igaz, ez elmondható a belgákról is, de bennük jelenleg nem érzem azt az átütő erőt, amit korábbi belga válogatottnál vártak el. Másik két csapat nem gondolnám, hogy sok vizet fog zavarni. Szlovákia legyőzheti Romániát, és reménykedhet egy legjobb harmadik továbbjutós helyhez. Végezetül nézzük meg az F csoportot, ahol a cseh, török, portugál, grúz négyest találjuk. Ebben a csoportban is megvan a meglepetés esélye. A csehek odaérhetnek az első helyhez, ha a portugálok nem tudnak kiegyensúlyozott magas szintet képviselni. De mindkét válogatott szerintem biztos tovább fog lépni ebből a csoportból. És ha már meglepetés. Szerintem Grúzia legyőzi Törökországot. Török foci nagyon erős, tele jobbnál jobb játékosokkal, de valahogy úgy érzem, nincs egyben ez a csapat. Csoportmeccsek után jön a kiesési szakasz, amit így előre nem lehet megjósolni, hogy milyen párosítások lesznek. Nagyban függ majd a legjobb harmadik helyzetektől is. Ezért azt próbálnám megtippelni, kik juthatnak a legjobb négybe. Akiket oda várnék, az a spanyol, a német, francia és a holland válogatott. Ebből a négyesből egy német-spanyol döntőt várok, ahol a spanyolok megnyerik az EB-t. Nyilván nagyon nehéz megjósolni az egész Európa-bajnokság végkimenetelét. Remélem tetszett a videó, jövök a következővel hamarosan. Sziasztok!